De kémiteresen megveszem, nem iszom meg egy körbe, 4 ember, nem iszom a kémiteres, mondom másodjára nincs benne szénsav. Semmi, teljesen eljön belőle, teljesen. Valahogy más, nem tudom, hogy csinálj, de... Kimegy, kivontom még egyszer, kimegy a szénsavot. Én már nem iszom meg úgy. Ugyanúgy az ásványvíznek is. Én például az ásványvíznek is. Az a mesét szeretem, meg a Szent Király. De ha iszom a teológát, érzem a műanyagüvegnek a kanyari ízét. És a Nestlé, annak is jó. Az is jó. Az is jó. Én azt hiszem, hogy az első három. a Szent Király is jó egyébként. Jó a Szent Király. Az a legjobb volt. Tényleg jó. A Szent Király mesét van azt a... Nem. De van ez a bora, mize, Azok olyan gyengék, olyan nem jó. nem megiszod azt, akkor olyan... Nem jó íze van. Én például szeretem a Szent Királynak a feketéjét. Mondják, hogy milyen erős. Nagyon szeretem, óriási srác. Mondják, milyen erős. Nagyon nagy. Én simán úgy iszom, mikor Nagyon szeretem. Te ásványvizet szereted egyébként, Zoli? Fekete, Szent Királynak ezt a fekete palackos, fekete, nagyon finom. Én nagyon szeretem. És nem is erősen mondják, hogy milyen... Igen. Mert hogy extra szénsavas, képzeld el. Extra szénsavas. Én nagyon szeretem. Fehér kupak, fekete izét színben. Azért legyen ezt, hogy a jó labot tudja működni, nem? Mert a jó labot nem mindig fel a sört. Azt megiszok egy kulat. Emlékszel a régiek mit tettek? Szódabikarbónát, azért, hogy könnyítse az emésztést. Így van. Hát most nem fogok szódabikarbónát lenyelni, hanem megiszok egy ilyen pohár sört, vagy egy szénsavas, könnyítőt, vagy egy ásványvizet, és akkor az így átmegy. Fekete meg, mondod részem is a fekete. Nem ajánlok, megiszom ötözöt. A sörtől se tudom, hogy nem is korlatosan, vagy üveget. Tehát ott kiöntöttem, már látod, ahogy kiöntöttem, már a nem üvegből iszom, vége van. Így van, üvegből egy fokkal jobb. Pohárból iszod, ebből már nincs fél. Ezt már ráfogod. Nem sok van benne. Semmi. Nem sok van benne. Pedig kőben, és gondolod a Rizsemraú, meg az ilyen Robitáler, meg az És milyen ilyen... a Rákóczi? Azt szoktak inni? Szoktál inni Rákóczi? Ott van fönn a Rákóczi. Kisvillakőbányaihoz, mert nem az a cég gyártja. Ezt tudjuk, hogy a Bréher csinálja a kőbányát, a Bréher. Ja, egy cég, igen. Igen. A Rákóczi nem csinálja, de nincs közel a kőbányaihoz, de már is lesz. Már most kezdő is alakulni. És hogy nem csoportsört isztok? Nem drága lett. De 4 nem volt. Én csoportsörös voltam egész évben tavaly. 4 nem volt, 4 volt, 551 korsó. Az már nem csak mások, mert megisztok kettőt nehezeget, és akkor meg a 3-at. Így van. Én tavaly egész évben én miattam aztán tavaly vissza, nem volt, hogy 3 évig. Tavaly visszaadottam, hogy legyen bejöttem. 4-40-nél olasz szép volt a korsó, vagy aztán mindenki elkezdett inni én miattam, rászolott mindenki, volt 550 biztosan. Mert 550 már sok. Igen, mert arányaiban a másik jobb. Igen, nem valós sok már 50 év. Így van. De megiszom 3, az már majdnem 2000 forint. Abból iszok ebből 4-et. És azt mondja, sokkal drágább, mint megszerezni, mint az üveges, mondta, pedig el. Jó, Bográcsol! 50 literes a hordó, vagy 30. Hát eleve mondasz, hogy olcsóbban kéne Pontosan megszerezni. így van. De azt mondja, megvesz hozzá a... Pontosan így van. Azt a kiengedőt, vagy Igen, meg a széndioxidot, hogy azt mondom, a szétvezetett egy palac. Egy kimotiváló csoportot, amikor már rászokattam, hogy tudod, 440 hogy itt a borsók számra. Aztán egyszer beült 50, na, akkor nem adott. Hiszem. Megnézem. Igen, csoporttalálkozó egyébként, igen. Na, adjál neki tudom, nem áll. Ez ott én is úgy, én is valami korsóval ittam. Valamikor borsot ittam korsóval. Borsodit korsóval? Aha. Szereted a borsodit? Valamikor szerettem. El lett baszva a borsodit, nem tudom. Tudod, mit kellene csinálnod? Egy ilyen sör összehasonlító videót. Vagy mit tudom, veszel kőbányait, vagy mit tudom én, borsodit, meg nem tudom még milyen. Egyre, amikor megiszom a kőbányait, akkor iszom a sokroni édesebb. Ilyet kellene csinálnod neked. Mikor megmondom a sokronit, akkor kőbány. Sokszor mondják, hogy már a sokroni vagy kőbány. Vagy egy sokroni. Tehát már sokroni is fölment. Tavaly 500 volt a sokroni, már most majdnem 600. 555, 560, igen. Ennek meg 580. Nagyon felment a sokroni.
Meg a réher. De minden sör felment. Meg a zöldöröges réher. Minden sör felment. Minden sör. Réher volt. Az is ma hal. Réher volt. És ahogy a Dréher, tényleg, azt is ihatná, Zoli. Ott is Tényleg. van. Azt is ihatná. Ez a jó, ez a kannákból, ez 85 forint. Ebből kell belegelni. Úgy is fogok ezzel megint. Azt a kurva szekesztem a télen el. Az olyan számít, ki tud mellett, hogy 3 liter bornak oda mellett a fél literből. Úgy, hogy nem tudjuk, hogy ki tudtuk drágányázni. És ezt töltem a Versenyprézében. Kivoltak a világ, ezek a világládák, ez mindig. 3 liter ugyan megy neked a fehér. 80 forintot figyel. Beszél egy fél 500 forintot. Megiszol 5 fél litert, az még simán. Hát most azt szerintem. Kurva már meg. Kérdezem tőle, mi a alapja? Krisztán, mennyi bíz bőle megérni? 2 liter? Hívtalak telefonon keresztül, és ott mondtam meg, hogy mit kell csinálni, emlékszel? És megoldódott. Orvosolta, hogy is. Igen, az egérdugó, vagy valami. A ékezés hibás. Érintkezési hibások, pontosan ilyen. Keresztül jár! Veled egy idős vagyok, csak egy idős. Jó segített, elvitte volna, hogy is ilyenkor megrámoltak volna aztán őt. Valószínűleg, igen. Meg hát 10-15 ezer megrámoltak volna. Annyira biztos, hogy került volna. Itt vagyunk a Békés 5-ös 5-ös szivattyútel. szivattyútelep. 5-ös kocsma szivattyútelep. Egyébként marha jó neve van. Nekem tetszik egyébként. Nyugisre. Meg közel van hozzá. A másik oldalon szomszédban a automosra oda melben nem mondál nyugis. Az nem annyira nyugis? Nem annyira nyugis. Nem mi? Sokan vannak ott, vagy miért? Oda kell! Ott oda kaptak a romák. Ja, és akkor ott kicsit többen vannak, mint itt. Igen. Jó, egy román nincs is baj. Amikor többen vannak, akkor erősek. Pláne alkohol után. Alkohol után mindenki erős. Itt alkohol után is itt nyugis ez a hely. Igen. Nehéz egyébként, hogy Hiába azt mondja, hogy jó, kicsit bevagyolulva, az nem ok, hogy balhézni kéne. Semmiképpen sem. Legalábbis nem szabadna, hogy oka lenne, de sajnos előfordul egyébként, hogy az emberek bebaszcsizva egyébként belekötnek a másikba simán. Nagyon fájdul, de azért jobban nem élnek ilyen. Nem. Kicsit többet isznak, akkor erősek. Kecskeméten is úgy van. Mindenhol. Ott is úgy. Mindenhol. Nem csak Kecskeméten, Budapesten is mindenhol. Az emberek fölösödnek alkoholtól, és akkor kurva jó. Se. Azt tudom, semmi gond nincs a csinálva, csak kicsit többet isznak, erősebben érzik magukat. Annak. Igen. Úgy van, annak érzik magukat, igen. négy lába van! Én most úgy vagyok el, ezt az 5-ös szeretem megőrizni, így ahol van nyugis felmek, azt szeretem magam. Meg van terítve a túloldal az ilyen születésnapra? Vagy a Másik rendező. ja, másik rendez délután lesz? Vagy Délután. este? Jön valami születésnap? Igen. Az most, itt most én nekem volna. Ja, Csak értem. basztam lőni. Már másik rendező. Ja, értem. Ilyen születésnapot jönnek ünnepelni? Vagy, Igen. vagy ilyen valami, nem tudom, Ami valami. rendező. Akkor jó, hogy ezt a helyiséget én legalábbis ingyen megkapom. Még ha mondjuk lenne. Már megküldtem, És miért nem fizetni kéne azért? Hát nem tudom, hogy mennyibe kerül egyébként a bérletidő, mondjuk olyan a 20 000, ha csak mondtam, a fogalmam nincs. Biztos, hogy 20 000 biztos lenne egyébként egy ilyen délelőtre. szóval jobban vagyunk sokkal, hogy túlantól, ez így van nekem. És sokkal nagyon kedves egyébként. Kedves. Tudod, mit szoktak mondani egyébként? Sokan kérdezik, hogy megszületett a második gyereke. hogy nem szabadna politizálnod, de én azt gondolom, hogy mindenkinek joga van politizálni egyébként. Ha akarsz, akkor arról beszélsz, amiről akarsz, ha akarsz, arra szavazol, akire akarsz, és én azt gondolom, hogy ezt senki nem mondja meg, hogy most tőlem rajonghatsz a Fideszért, engem nem zavar, én biztos, hogy nem, de ez van. Nem tudok vele mit csinálni egyébként,
Tehát sokan mondják egyébként, hogy ne politizálj, de szerintem meg semmi közük nincs hozzá egyébként. Hogy most te politizálsz vagy sem. Akkor mit eszel, mit kell, hogy kell, minden. Szerintem ember véleménye kell. Én is azt mondom, legyen szabad véleményed, és akkor azért teljesen jó. Ki mit tudom, micsoda. Ennyi. Mindenki legyen vélemény. Jó, én sem vagyok politikus párti ember, de Nem baj, figyelj, de jogod van hozzá. igen. Jogod van hozzá. Legyen is jogod hozzá, akkor jó. Megyek én, Jó van. hogy át kell menni a képet már Igen. Az, hogy jó, Bátyámnak a egyet nem értek el, hogy románok, mert mit tudom, külföldi magyarok szavaznak, ne szólhatni abban nem igaz szerintem egyet. Hát nem ide adózik, aki kint él. Nem itt adózik. Tehát, hogy ő nem ide adózik. Igen. Tehát igen, értem, hogy mondasz, hogy hát most ez van, nem tudom mit csinálni vele. Én nem tudom. Nem tudom. Ezen én azt mondom, hogy lehet, hogy Tisza is jó lenne, lehet, hogy nem tudom. Nem tudom. A háborúzni nem szeretek lenni. Senki nem szeretne. Elárulom, hogy senki nem szeretne. Nincs olyan kivéve 2 embert vagy 3 embert a világon, és nem mondom ki, hogy az egyiknek VP a kezdőbetűinek a neve, a másiknak meg DT, az egyik egy hatalmas nagy, hogy mondjam, tengeren túli országnak a vezetője, a másik pedig egy európai nagyhatalom. Szóval, hogy a harmadikat már nem is mondom egyébként, de hogy ő rajtuk kívül senki nem akar háborúzni. Tehát, hogy senki, nincs olyan. Tehát, ki az, aki háborúzni akar? Ki az, aki bántani akarja a másikat? Hát én biztos, hogy nem. Senki nem, Zoli. Senki. Olaszokkal semmi bor nincs. Senki nem akar háborúzni. Én biztos, hogy nem. Ukránok a beállni, mint minden hülye. Én biztos, hogy nem. Nem értem el sem a hosszú háborúnak. Figyelj, neked van humorérzékel, de... Nem, neked is egyébként, de őt sajnos ki kell tiltsam, mert egy igazi fostarisznya kretén vagy. Szevasz, barátom! Úgy azt, hogy Jó, meg a ti. Kedves egészségedre, azt mondják, Zoli. Állj! Azt meg kell inni ezt a kokain. Hát, hogy nem lehet ötösbe unakodni. Nem tetted vissza. Nem. No. Nekem sajnos el kell menni, Zoli, de sziasztok, srácok, úgyhogy ennyi volt az élő. Jaj, várjál, bocsánat. Jaj, mégsem. Sziasztok, igen. Úgyhogy én elmegyek, de nagyon örültem, hogy láttalak, Zoli, és mondom, mehetünk hova megyünk? A Gyulai várba. Na, az frankó, figyelj, azt én nagyon adom. Szívesen. Bátoromba. Igen, tényleg. Na, sziasztok mindenkinek. Köszön, Zoli. Szeretnek egyébként téged, az igazság. Gyere, ügyet, jön nem? Jaj, bocsánat.